Sziasztok, én Markó Rebeka vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz, ami olyan iszonyatosan hirtelen ötlet volt, hogy nem tudom, hogy mi fog belőle kisülni, viszont remélem, hogy nektek nagyon fog tetszeni. De mielőtt még belemennék ezekbe, el szeretném mondani, hogy 500 fok van kint, nekem pedig le van engedve a hajam, és nem megy bent sehol a légkondi, úgyhogy megsülök konkrétan, szerintem egyébként az arcomon is látszik, hogy kezdek csillogni. Ez az első, amit szeretnék mondani, a másik pedig, hogy látjátok a rúzsomat. Az előző videóban, ami itt meg fog jelenni, rengetegen írtátok, hogy jól állnak nagyon a sötét rúzsok, úgyhogy merjek többet használni, úgyhogy ez az első videó, ahova sötét rúzst kentem fel, és mostantól megpróbálom egy kicsit többet használni őket, és a csatornámon is többet megjelentetni. Na de, hogy mi is lesz a videónak a lényege, a címből ti már biztosan láttátok, hogy beauty hackeket fogok tesztelni, nem is annyira beauty hackeket, inkább hajjal kapcsolatos tippeket, praktikákat, ilyen kis cseleket fogok kipróbálni. Van egy pár, amit én is használok, és tudom, hogy működnek, viszont van olyan, amit még sose próbáltam, és egy kicsit félek, hogy mi fog belőle kisülni. És ahogy görgettem az oldalakat Pinteresten, Instagramon, rengeteg olyan tippet találtam, ami nem is tipp, hanem ilyen csináld magad megoldások otthonra, és arra gondoltam, hogy ha ez fog tetszeni nektek, ez a videó, akkor csinálhatnánk ebből egy kis sorozatszerűséget, ahol beauty és hajjal kapcsolatos dolgokat is kipróbálnék, nektek megmutatnám, hogy hogy működik, úgyhogy ha szeretnétek, akkor erre a videóra mindenképpen nyomjatok egy lájkot, és akkor csinálok belőle egy sorozatot. Na, de szerintem el is kezdem, mert iszonyatosan melegen van a hajam alatt, úgyhogy egy kicsit fel szeretném fogni, vagy legalább megmozdítani. Úgyhogy kezdjük is el a videót, és tartsatok velem. Itt vannak nálam már a hajcsatok és a hajgumik, amik fognak nekem kelleni ezekhez a műveletekhez. Az első ilyen kis csel, amit ki fogok próbálni, az egy nagyon egyszerű trükk, technika, amit ti is ki tudtok otthon próbálni, ami nem máshogy működik, mint hogy középen elválasztod a hajadat, előre veszed mind a két oldalt, ilyen valahogy szépen, és be kell fonni. Majd miután befontad, hátrahúzod az egészet, és egy ilyen kifordított fonatot fogsz kapni. Rengeteg helyen láttam, viszont sose próbáltam ki, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi fog kisülni ebből. Itt van előttem a tükör, ahol tudom majd nézni, hogy mit is csinálok. Halszálkafonásba is láttam, rendes fonásba is, viszont mivel nem tudom, hogy mi fog ebből kisülni, így először egy sima fonásba fogom megpróbálni, aztán, hogyha véletlen jól sikerül, akkor lehet, hogy csinálok egy szebb verziót is belőle. Megpróbálom három részre elosztani a hajamat, úgy, hogy valahogy be tudjam fonni. Azt vettem egyébként észre, hogy amikor halszálkába fonják és kifordítják, akkor nem szép, mert ilyen, nem tudom, egy ilyen kalács alak lesz, vagy nem is tudom, hogy hogy mondjam. Úgyhogy megpróbálom ezt csak így összefonni. Jézus, lehet, hogy ez nem volt jó ötlet. Vagy. Ja, és a másik, amit láttam mindenkinél, hogy nagyon szorosra fonják, és nem fér át rajta a fejük. Úgyhogy én ezt egy kicsit itt meg is lazítom. Így nézek ki, ilyen kis viking szakállam van. És akkor ráteszem a gumit. Miért érzem úgy, hogy ez nem fog sikerülni? Hajrá, Rebeka, ez az. Jó ötlet. A fülembe beakadt. Meg minden másba. És akkor az első érzésre szörnyű. De most meg fogok fordulni, és beállítom a tükröt. Hogy mi? Tehát, mutatom még egyszer. Így, ha jól látom, akkor itt ti is látjátok. Így néz ki. És alapvetően egyébként nem rossz. Sokkal rosszabbra számítottam, de ennél egy kicsit azért több részre kell szétfontani ahhoz, hogy működőképes legyen. Ebből csinálok még egy verziót. Megpróbálom egy kicsit szebben összefonni, és mindjárt folytatom tovább.
Áú! Ez nem megy. Szóval most úgy fontam, hogy alulról van a rövid, és felülről a hosszú, és itt semmiképpen nem fogom tudni áthúzni, mert nagyon-nagyon fáj alulról. Oké. Okay. Ez már egy kicsit, azt hiszem, hogy továbbfejlesztett verziója az eredetinek, mivel nem látok semmit. Aha. Jó. Szóval. Hú, de fura érzés. Mi? Hát ez nem tudom mi lett, de közel sem olyan, mint amit a képeken mutatnak, hogy lennie kellene. Megfordulok nektek teljesen, hogy lássátok. Hogy mondjam el, hogy... Most már nem váglak be, nem lehetsz minden videóba illetve. Már, léci már! Azért jöttem be. Igen. Tovább. Nem tovább, hát a következő videóban majd folytatom. Ez volt az első trükk, amit megpróbáltam megcsinálni, és szerintem ez egyértelmű, hogy nekem nem működik. De, ha vannak fodrász nézőim, és látjátok ezt, akkor írjátok meg, hogy mitől tudna működni, vagy mit csináltam rosszul, és hát igen. Menjünk tovább. A következő trükk, amit ki fogok próbálni, azt már próbáltam ezelőtt többször is, viszont így, ahogy most fogom próbálni, így még nem. Ez így értelmes, remélem. Fufurut fogok magamnak csinálni, méghozzá nem úgy, hogy levágom a hajam, csak kontya, tudjátok, hogy így előre hajtom. Úgy csinálta a néni a videóba, hogy kötött egy csomót a hajából, és a kilógó rész volt a fufru. Uh-huh. Szerintem maradok az eredeti verziónál, ahogy én csináltam régebben. Tehát valami ilyesmi lenne a fufrus verzió, és ha oldalra fordítom a fejemet, akkor látjátok ugye, hogy nagyon elütt a hajtövem és a hajam végének a színe, úgyhogy ez csak így szemből vállalható valamilyen szinten, de körülbelül így néz ki. Abban biztos vagyok, hogy nem fogok fufrut vágatni, ez 1000%. Bence? Wow! Ezt egyébként próbáljátok ki, mert nagyon vicces, amikor nincsen fufrúd, és megcsinálod ezt, és így, mint egy teljesen más ember lennél, úgyhogy szerintem ez egy jó buli. És akkor még mielőtt elkezdeném göndörítgetni a hajam, van egy olyan dolog, amit próbáltam már többször, de valahogy nekem sose sikerül úgy, hogy jó legyen, de most is megpróbálom, hát ha, nem más, mint a dupla cof. Amikor úgy csinálsz cofot, hogy van egy itt, és egy itt, és így dúsabb, és hosszabb lesz, és szebb lesz, és nem, valahogy nem működik, de megpróbálom most megcsinálni, amihez az első lépés az az, hogy innentől valahogy le kell választani a hajadat, megpróbálod szépen cofba összefogni, elég lesz így háromra, és alá pedig kell csinálni még egy cofot. És... Az a baj. Tehát az a baj, hogy viszonylag sok hajam van, de mégsem fedi el az alsó cofot. Így talán. Szemből jó, mert szemből hosszabb, szemből azért tényleg látszik, ennél hosszabb nem szokott lenni a saját cofom, viszont oldalról nem jó. Ehhez tartozik még egy olyan dolog, amit ki szerettem volna próbálni, ami egész egyszerűen annyi, hogy két kis hullámcsatot ide valahogy bele állítasz a hajgumi mellé, vagy beleszúrod, nem is tudom, hogy mondjam igazából,
és ettől, mivel a hajcsat tartja, elvileg magasabb és szebb lesz a kis cof, ami látszik, hogy itt azért húzza le a súlya rendesen. Úgyhogy ezt a két csatot én most gyorsan be is rakom a cofomba. Áú, áú! Így néz ki kettő darab csattal, és hát nem tudom, nem túl sokat segített a helyzeten. Az meg pláne egy óriási mínuszpont, hogy nagyon szúrja a fejem, tehát konkrétan a két csatnak a vége folyamatosan szúrja itt hátul a fejem, úgyhogy... Ez nálam nem nyert. És akkor már csak két dolog maradt a végére. Amit úgy fogok kezdeni, hogy egy fánk segítségével fel fogom kontyolni a hajamat. Nagyjából kész van a kontyom, és ilyet nyaranta rengeteget szoktam csinálni. Egyszerűen nem tudom elviselni a 40 fokba, hogyha ki van bontva a hajam, és az egész hátamra rálóg, és folyamatosan melegít. Úgyhogy ilyen vagy ehhez hasonló kontyokat szoktam csinálni, de ez ahhoz képest, amit normál esetben csinálok, túl rendezett le. Előszedek pár tincs bébi hajat. Így. Ja, és amit még nem mutattam nektek, hogy úgy szoktam, hogy innen is húzgálok ki így szálakat, és szeretem, hogyha egy kicsit van volumene a hajamnak, úgyhogy így, hopsz, itt egy kicsit sok jött, és akkor olyat fogok kipróbálni, hogy egy ecsetre fogom feltekerni a hajamat, és lehet, hogy rossz irányba csináltam. Jó, ne gyere le, léci. És akkor ezt így megtartom, és ez lehet, hogy mondjuk egy kisebb hajvasaló is elég lett volna. És hajvasalóval így azért óvatosan így megyek rajta. Ez igen. Jézus ereje. Tehát akkor ezt azt hiszem, hogy ez egy válasz, hogy ide nem jó. Határozottan nem jó. Édes Istenem. Most lebontom a hajamat, kicsit nagyobb tincsekbe megpróbáljuk ezt az ecsetes, ceruzás hajgöndörítést. Most jött egy nagy taps nekem. Nem vettem észre, hogy nem indítottam újra a kamerát. Úgyhogy látjátok, itt csináltam már egy kis tincset, ezt mindjárt megmutatom nektek újra. Egy ilyen kicsi ecsettel, és pont azt mondtam, hogy gyönyörű, és tök jó, és tök buli, de hogy ki az, aki megcsinálja ezt a hajmennyiséget ilyenre? Majd mindjárt látjátok, hogy mekkora tincseket vettem, és akkor most itt van a kezembe egy nagyobb tincs, amit már egy kicsit nagyobb ecsetre tekertem fel. És amúgy jó, viszont nekem nem ezek a tincsek azok, amik igazán tetszenek. Ide csinálok még egy ilyen kicsit nektek. Azt mondtam egyébként, hogy ezt ugye láttuk már, hogy működik, és ez biztos ti is láttátok 5 millió Insta videóba, hogy ez így azért egy létező dolog, és bárkinek sikerül, aki ezt kipróbálja, de nem tudom. Én azért nem biztos, hogy az egész hajamat így szeretném végig göndörítgetni. Amúgy annyira aranyos. Ennyire mondjuk kifésülni nem biztos, hogy ki kell, de kicsit így átmenni rajta.
És ezután most akkor jön a harmadik méretű ecsetünk. Azt is mondtam az előbb, az ilyen csináld magad dolgoknál azért előkerülnek furcsaságok, és nem viccelek veletek. Az egyik lány egy répával göndörítette be a haját. Tehát ugyanezt csinálta, mint én most, csak egy répa volt a kezébe, és egy répán ment így végig hajvasalóval. És értem én, hogy mindent felhasználunk, ami otthon található, de azért nem tudom. És akkor a legnagyobb tincsünk pedig... Háú, feltekeltem visszafelé. Ez már egyébként egészen szép. Megnézzük, hogy hogy néz ki, hogyha ráfésülök erre a kettőre. Ó, ez nem rossz. Ez akkor nagyon jó praktika, főleg ez a legnagyobb, hogyha nincsen hajsütő vasatok, mert akkor nagyon hasznos, viszont ugyanezt a hatást azért egy hajsütő vassal el tudod érni. És akkor a másik oldalról kiveszek még egy tincset, és ettől viszont kicsit tartok. Ezt, amit most fogok mutatni, ezt úgy láttam, hogy ilyen konyhoz első tincsnek csinálták. De egyszerűen nem hiszem el, hogy ilyen van. A lényeg az, hogy kívülről kell behúzni mindig a középső fogak közé. Tehát a középső lyukba végül is, mondhatom én. Ki az, aki ezzel szenved ennyit? Én ezeket nem értem. Hogy tartsam, hogy rá tudjuk fogni a hasonlóval? Áú! Nem. Nagyon van. Megmutatom nektek, hogy mi az, ami miatt azt mondom, hogy nem. És egy nem túl nagy tincset veszek most se. Ennél sokkal nagyobbakba szoktam magamnak csinálni. Ezért itt van egy gyönyörű tincs, amire fújsz egy kis hajlakot, aztán fogod magad, szétrázod, és egy csodaszép hajat kapsz. És ezekkel meg annyi idő elmegy. Bár nem mondom, mert lehet, hogy valakinek ez tetszik, akkor természetesen csinálja, és érezze magát nagyon jól azzal a hajjal, viszont nekem ez sokkal jobban tetszik, mint az, hogy ilyeneket tekergessek. És akkor a legutolsó dolog, ami már egyáltalán nem ehhez a témakörhöz tartozik, rengetegen kérdezitek tőlem, hogy hogy kötöm fel a hajamat abba a kis csomóba, amiben Bencinek a videójában voltam múltkor. És megpróbálok most úgy hajolni, mert mindenképp felkötném. Nekem az a hajviselet, amit bármikor és bárhova végül is. Úgyhogy most itt előre hajolok, és megpróbálom megmutatni úgy, hogy ti is lássátok. Mindig felfogom ilyen magasra, tehát mindig itt kezdem. Ennyi. Mindig így fogom fel a hajam. Ez a legbiztosabb, ezt érzem, hogy egy kicsit tartja és feszül, és nem fog leesni, úgyhogy ezt még lovaglásnál fejlesztettem ki egyébként, mert nyáron mindig felkötöm a hajam, hogy a hátam is barnuljon, és ne legyek csíkos, és igen, úgyhogy én ezt nagyon sokszor hordom így. Remélem, hogy érdekes volt ez a videó, esetleg tudtam nektek segíteni, vagy valami vicceset láttatok, amiben biztos vagyok, mert
Én nagyon sokat nevettem, miközben felvettem. Ha szeretnétek, hogy ennek legyen folytatása, akár hajas, akár testápolás, bőrápolás, arcmaszkok, bármiféle ilyesmit szeretnétek látni ebből a sorozatból, akkor dobjatok erre a videóra egy lájkot, írjatok nekem kommentet, beszélgessünk egy kicsit a komment részlegben. Nagyon szeretem, amikor írtok nekem kommenteket, természetesen nem a trágár kommentekre gondolok, úgyhogy csak bátran válaszolok, akinek csak tudok. És még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok. Ha nem vagytok még, akkor mindenképpen iratkozzatok fel, nyomjátok be a kis csengőikont, hogy kapjatok értesítést, hogyha töltöm fel nektek az új videókat. Még egyszer nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy velem voltatok, a következő videómban találkozunk. Sziasztok!